Természetesen ez alatt a nagyvilágban sem állt meg az élet. Az évezred végére óriási lett az ómbronz iránti kereslet, minősége, alakíthatósága, szépsége és újrahasznosíthatósága miatt a korszak szuperanyagává vált. S bár rézért sem termett minden bokorban, de ónt tényleg csak egy maroknyi helyen lehetett bányászni az egész óvilágban. Ezért valóságos kapcsolatteremtési láz tört ki a bronzra éhes társadalmak és az érclelőhelyek között. Idehaza például erezet a környező országok hegységeiből szerezték be, de ónért egészen a Csemedencéig kellett menni. A bányászok az ércekből kinyert fémet megolvasztották, majd szállítható méretűre és formájúra öntötték. Ezt az úgynevezett félkész terméket folyókon vagy ökrös kocsikon szállították, hiszen a kocsival már ott is lehetett árut szállítani, ahova nem folytak vizek. A kereskedelmi útvonalak sűrűn behálózták Eurázsiát, de a bronzgyártás egyedüli joga szinte mindenütt a helyi vezetőké lehetett. Persze ők sem tartottak meg mindent maguknak, de ők döntötték el, hogy ki és mennyi bronzhoz juthat, megőrizve ezzel a fém magas értékét és elültetve saját nélkülözhetetlenségük mítoszát. Nem kizárt, hogy a vezetők egy része eleve azok közül került ki, akik felkutatták és fenntartották a nyersanyag lelőhelyekkel a kapcsolatokat, vagy megszerezték a bronzgyártáshoz szükséges tudást, amit a társadalom többi része elől persze titokban tartottak. Ebből az időből származik sok ókori mítosz, messzi földeket bejáró, titkos tudást megszerző hőseinek, félisteneinek alakja, akik közt egyébként meglehetősen sok a kovács, például a görög Hephaistos, a hettita Hasamili, a kelta Gobános vagy az indiai Tvastra. A bronzáramlás feletti hatalom gyakorlása élesen és világosan elválasztotta egymástól a köznépet és a gazdag elitet. Rétegzett belső hierarchia alakult ki, de az írásos források hiánya miatt nem lehet tudni, hogy nézett ki ez pontosan hazánkban. Egyetlen főnök irányított, vagy egy kisebb tanács, családi alapon szerveződtek, vagy más logika alapján, mindentel egy kis városállamként működött, vagy voltak nagyobb politikai egységek is, kérdések, melyekre valószínűtlen, hogy valaha kapunk választ. Az viszont biztosnak tűnik, hogy Krisztus előtt 2000 környékén a telkultúrák felvirágoztak, és kezdetét vette a középső bronzkor. Ráadásul ekkoriban az éghajlat is melegedni kezdett, ami megkönnyítette az utazást és a földművelést. A tellek környékén egyre fontosabb lett a mezőgazdaság, hála a bronzszerszámok megjelenésének is. Az ómbronz ugyanis már elég strapabíró volt a mindennapi munkákhoz, több munkát lehetett kevesebb idő alatt elvégezni, nőtt az életszínvonal és a lakosságszám is. Emiatt a tellek gombamód szaporodni kezdtek, megjelentek az Észak-Alföldön és a hegyvidékek peremterületein is, erődített óriás falvak szomszédságában. Máshol, például a Marostorkolatnál talán a növekvő árterek miatt néhány elnéptelenedett. Az idegen kereskedők és az új szokások, technológiák terjedése azonban már ekkor sem tetszett mindenkinek. A telkultúrák közt egyre markánsabb lett a különbség kulturális szempontból. A régiók kerámia stílusai és temetkezési hagyományai szigorodtak, ami a helyi klánok és törzsek önálló identitását is jelezhette. Egyes kulturális egységek át is alakultak, például a Duna-Tisza közén a nagyrévi kultúra helyén létrejött a Vatya. A Duna-Tisza köze egyébként a történelemben most először vált sűrűn lakott területté, hála az új talajjavító eljárásoknak és a folyami árterek kihasználásának. A mezőgazdaság mellett az itteni falvak kereskedelmi központokká váltak, sőt, még olyan egzotikus, Baltikumból származó nyersanyagok is megfordultak itt, mint a borostyánkő. Általános lett a hamvasztásos temetkezés, az urnákat gyakran egy másik edénnyel fedték le, a sírokat pedig csónak alakban rendezték el, valamiféle belső kapcsolatot fejezve ki az elhunytak között. A Dunántúlt a középső bronzkorban a kisapostagi hagyományokból kifejlődött mézbetétes kerámia kultúrája dominálta. A korábbi szokások, településszerkezet és társadalmi rend is tovább élt, viszont mind a bronzgyártás, mind a kerámia készítés szintet lépett minőségben és mennyiségben is. A névadó, mézbetétes díszítésű edények divatos dísztárggyá váltak, szinte az egész Kárpát-medencében, de valamilyen értékes anyagot, talán élelmiszert vagy italt is szállíthattak bennük. A helyi temetkezésekben is gyakoriak ezek az edények, ráadásul olyan egyedi motívumokkal, ami alapján lehetséges, hogy az elhunytak személyre szabott tárgyai voltak. Az ország nyugati szélén már egy felső Duna vidékéről származó törzsi társadalom, a gáta kultúra tagjai jelentek meg, erős közép-európai kapcsolatokkal. Főleg gazdag, koporsós temetkezéseket hagytak maguk mögött, bennük látványos ékszerekkel és fejdíszekkel felövezett elhunytakkal.
A dunántúli bronzművesség az alpesi területekkel állt rokonságban, szépen kidolgozott, spirális mintákat követő ékszerek és szerszámok készítésével, melyeket legnagyobb részt kincsekként rejtettek el, kisebb részt pedig a sírokba kerültek. De az Alföld sem szégyenkezhet, hogyha látványos fazekas vagy bronzáruról van szó. A Tiszántúl keleti részén az ottomán Gyulavarsant kerámia stílus látványos, szinte 3D hatású, spirálmotívumos, csúcsos díszű, fényezett edényei voltak jellemzők, de nagyon hasonló volt a szomszédos Felső-Tiszavidék és az északi középhegység füzes-abony kultúrájának stílusa is. A fényművesség központjai a tellek voltak, szoros kapcsolatban a balkáni és erdei kollégákkal, ahonnan az érceket szerezték be. Az erdei ércek egyébként olyan népszerűek voltak, hogy még az Égei tenger vidékére is szállítottak belőlük, ahonnan pedig a mükénéi görög mesterek díszítő stílusát hozták haza szuvenírként. Rengeteg arany és bronzékszer, illetve fegyver került a tiszavidéki vezérek sírjaiba, de néhány látványos kincset is elrejtettek. A legszebb példa erre egy Hajdú-Sámson határában előkerült, 12 gyönyörű baltából és egy gazdagon díszített, kardból álló bronzkincs. A Krisztus előtti 17. századra ugyanis Magyarországra is megérkezik valahonnan Kis-Ázsiából a korszak legnagyobb haditechnológiai újítása, egy kizárólag emberölésre tervezett fegyver, a kard. Viszont ekkor még ritkaságnak számított, olyan státuszszimbólumnak, amit valószínűleg csak egy vezető engedhetett meg magának, és ezért nem is használták gyakorlatban. Hatalmas értéke miatt remek diplomáciai ajándék volt, ami Skandináviáig is eljutott az újonnan kialakuló Borostyán úton keresztül. Az idő múlásával pedig bronzból egyre több és több lett. Újrahasznosíthatósága miatt, hiszen elég volt a tárgyat megolvasztani és újraönteni, jutott belőle a köznéphez is, ami jelentősen megkönnyítette a hétköznapi munkát. Fejlődött által az építészet, a hajó és kocsikészítés, de más szerszámok minősége is, a fegyverekről nem is beszélve. Ha pedig egy üzlet beindul, nehéz megállni. Egyre több luxustárgyra, egzotikus és távoli árura volt igény, ami tovább serkentette a kereskedelmet. Új zöldség, gyümölcs és gabonafajták terjedtek el, melyek közül a legfontosabb a Kínából származó szárazságtűrő köles volt. Ekkora jövés-menés mellett a Krisztus előtti 16. századra a telkultúrák szigorú hagyományai is kezdtek feloldódni. Közös szokásrendszer, szimbólumok, talán közös nyelv és vallási hagyományok szőtték át az országot. Ezek egyik jele, a korabeli emberek egyik fontos jelképe, talán történeteik, mítoszaik szereplője, a vízimadár. Az egész bronzkoron átfutó motívum a vízimadaраké, megjelennek díszítésként, alakjukat mintázó edényként, szobrocskák formájában, házakban, de sírokban is. Sok madár alakú edényben, az úgynevezett aszkoszban állatvér nyomait is felfedezték, és mivel valószínűtlen, hogy egy ilyen míves edényt főzésre használtak volna, sokkal inkább elképzelhető, hogy egy áldozati szertartás kelléke volt. Ugyanebben az időben, Egyiptomban az íbisz például a túlvilági életet szimbolizálta, az alvilágot, a földet és a mennyeket összekötő szent állat volt, de éves vándorlásuk miatt az élet körforgását is szimbolizálták. Ez a világkép jelenik meg egyébként más fémtárgyak, például a kardok díszítésén, ahol a spirálmotívumok talán a vízivilág hullámzását, a különböző kis gömböcskék pedig az égi testek világát szimbolizálhatták. Egy ilyen egyre közösebbé váló kultúra erősödését jelzi az úgynevezett koszideri időszak kerámia és fémművessége. A Krisztus előtti 16. század kulturális és környezeti változásai miatt sok települést elhagytak, viszont másokat pont ekkoriban alapítottak. Ízléses, egységes fazekasáru terjedt el az egész országban, valamint megszaporodtak a természet feletti erőknek felajánlási áldozatként elhelyezett bronz és aranykincsek, bennük rituálisan széttört, megsemmisített tárgyakkal, de sokszor csak félkész termékeket és szerszámokat helyeztek el bennük. Megváltozott a temetkezési hagyomány, a szigorú rítusok megszűntek, gyakran egy temetőn belül is sokféle szertartás nyomaira lehet bukkanni. Ebben a kulturális olvasztótégelyre emlékeztető folyamatban, valóságos bronzkori globalizációban szinte egész Eurázsia és Észak-Afrika összekapcsolódott. Viszont a világban minden múlandó, ezért ez a virágkor sem tarthatott örökké. Az alföldi tellek százai köré szerveződő mezőgazdaság egy idő után nem tudta ellátni az egyre csak növekvő népességet, amit tetézett, hogy Krisztus előtt 1500 környékén, talán a Minoszi Krétát is megroppantó térai vulkánkitörés miatt a klíma hűlni kezdett, rontva a termés átlagokat.
Mindez éhínségekhez és feszültséghez vezetett a szorosan egymás mellett élő közösségek közt, megindult a rivalizálás a megmaradt erőforrásokért. A kis főnökségek képtelenek voltak nagyobb egységekbe szerveződve megoldani a közösségen belüli és kívüli konfliktusokat, elvesztették hatalmukat, rövid idő alatt pedig a teljes telkkultúra összeomlott. Valahol fegyveres összecsapások, máshol csendes elnéptelenedés által, de a középső bronzkor társadalmi és kulturális rendje véget ért. A Kárpát-medence központi fekvése és az itteni, ekkora már jól bejáratott kereskedelmi utak ellenőrzése viszont olyan vonzó célpont volt, ami köré könnyen fel lehetett építeni egy új társadalmat, az első jelentkezők pedig már gyülekeztek is a nyugati horizonton.